Szevasztok, ez itt újra Paródia TV, és most, mint látjátok, Call of Duty Modern Warfare 3-mal fogunk játszani. Sajnos mi már elkezdtük a kampányt, de hát úgyhogy nem egy végigjátszást fogtok látni, hanem folytatást. Én fogok játszani, és... én pedig kommentálni. Szóval én itt el is köszönök, befejezem a beszédet, de előtte látjátok, az Act 2-be járunk, a Blood Brothers-t fogjuk befejezni, Ressu meg Na kezdjük. Akkor kommentáljuk. Töltődik is a játék, amúgy engem Janinak hívnak, őt meg Bélának, és itt egy templom látható a képen, vagy szerintem annak lehet. Itt van valami duma. Egyébként én már elkezdtem ezt a missziót is, és Price-nak a nagy haverja megsérült, és most őt kell kimenekíteni, de átadom a szót. Na, már kezdjük is a menekítést, mert ő az előbbiekben hallhatóan megsérült. Keressük az ellenségeket, ott már lőjük is. Balra található egy ember, abban akit ügyesen le lett ütve. Most fedezékbe bújtunk, és már rá is futunk. Mert piros a kép, ami azt jelenti, hogy már elég kevés az életünk. Most már van. A barátok megkerült minket a kimenekítésnél. Egy pillanat, csak adok rá egy kis kakaót. Hangerőre gondolj, nem teljesen. Hoppá! Ez lehet hangosabb. Na, azt már lehet lőni is. Elég sokan védik ezt a, azt hiszem, templomot. De a barátunk is hősiesen harcol. És szerintem sajnálom meghaltunk. A fene! Újra kezdjük a kimenekítés, vagyis nem teljesen előről, hanem már folyamatosan lőnek ránk. Már megint nagyon kevés életünk maradt, mert rengeteg katona van itt. Éppen dugolunk vagy hasalunk, nem tudom pontosan, de itt egy katona ismét. Egy szobor mögé bújtunk, ahogy lehet látni, és az ablakból kiesett az a katona. Hátulról is jönnek, ezért inkább befutunk ide. Újra töltünk, letettük a megsérült barátunkat, és ott is egy katona, aki meghalt. De onnan is lőnek ránk ketten, azokat is lelőttük. Azért hátulra is benézünk, hát ha nem jönnek onnan is. Minden irányból jönnek. Ez az autó sikeresen fel lett robbantva, bele a katonák is. Ezzel megmenekítve a bajtársunkat. Ebből az autóból is természetesen ellenségek jönnek, akik le kell lőni. Balról is támadnak minket, de az is meghalt. Az autót szerintem megpróbáljuk felrobbantani, de inkább nem. De ha már elrobbant, az a lényeg. Támadnak balról, vagy
autóról, a mindenhonnan. És a barátunk pedig futósebesült el. Látszik, nem ránk rohadnak, hanem a barátunkra. De ügyesen el lettek intézve. Több autóval is közelítenek hozzánk, de megint egy pillanatra letettük a barátunkat, és ismét támadnak minket. Egy dezertőre váltottunk, de most már visszaváltottunk. Helikopterrel is támadnak ránk, akit szerintem ilyen, azaz ezzel lehet lelőni. Sajnos bebaggoltunk. Na, újra itt vannak, de szerintem a repülőgépet le kéne lőni. Ha még nem zuhant le. Itt jöttek hozzánk segíteni, és ellátni a sebesültet. Mi is segítünk benne, de folyamatosan közelednek az ellenségek. Egyébként most ő a Price, ő mérges rangban miattunk sebesült meg szó. De inkább nem spoilerezek. Meghalt. Ezért küzdöttünk vele. Bonifác. Már támadnak is, ismét. Elég sokan, mert amint láthatóan kirepültek az ablakok. Remélem ti is nézitek az Európa bajnokságot, de Most egy kicsit kommentálok én. Úgy látszik, eléggé magára vette a dolgot, hogy miattunk ad meg a társa. Ó. Hát remélem azért még kibékülünk. Nem már. Most Makarovval, a főgonosszal vagyunk társak, de vissza is adnám a szót. na, ez a Makarov, ez beszél hozzánk, szerintem az akarja, hogy szálljunk be az autóba, de ez még nem biztos. Na, indulunk is. Csak még néhány ember beszáll hozzánk. Aki nem tudná, ez a rész, ez még a Call of Duty Modern Warfare-nak az első részéből van, amikor mi lőhettünk meg azt az embert. És most ez egy visszatekintő rész volt. Ez is abból az első játékból van. Játszátok ki azt is, az is egy nagyon jó rész. Itt még az első részben, a sima Modern Warfare-ban, mikor ott megyünk az egyik repülőn, akkor még mi azon voltunk, és itt robban majd egy atombomba. Mindjárt láthatjátok. És itt mi az első részben lezuhanunk azokkal a helikopterekkel. Nem ijedünk meg, hiszen itt van egy atombunker. Ezek mind az első részből valóak. Megint egy visszatekintő, ez is abból a részből van. Látszik, ez most az első részre tekint vissza. Hoppá! Meglőttek minket. És még ránk is léptek. Meg kell nyomnunk egy gombot. Most mászunk el. Nem tudom, hova mászunk.
Az érdekes rész... Nem. Ezt tudom melyik rész. Ez viszont már a Modern Warfare 2-ben van benne. Mikor a repülőtéren gyilkolunk. Most visszatekintünk az előző Modern Warfare-okra. Látjátok, itt a civileket gyilkoltuk. Most mi mehetünk? Megpróbálunk majd rájuk lőni, de... Igen. Hát, mint látjátok, nagyon rossz az irányítás, mert ugye kómában vagyunk. Össze is esünk. Ez is szintén még ugye most élesztenek újra minket. És most visszacsöppentünk a jelenbe. Hát, úgy látom, hogy vége ennek a résznek. Akkor most búcsúznánk. Igen, köszönjük, hogy megnéztétek A videót, a Paródia TV-ből. Ismét a Paródia TV, megint próbáltunk egy kicsit parodizálni. Köszönjük, hogy megnéztétek. Sziasztok!